újabb tuti vidi fog készülni. Az úti célunk pedig nem más, mint Prága. És 7 óra 22 van, most értünk be a nyugatiba, már felszálltunk a vonatra, ezzel fogunk menni Prágába. És ha minden igaz, akkor 2:30 körül leszünk ott nagyjából. Úgyhogy igen, első osztályon vagyunk. Úgyhogy igen, ilyen. És akkor asztalkánk. És igen, most alszunk egyet szerintem. 10 óra 10 van. És megérkeztünk Párkányba. Most álltunk meg. Már aludtam egy órát. Majdnem egy órát. Volt, aki aludt. Jót adottam. Már egy pulcsizba lementem, kicsit hideg van, de... A pulcsiba. Igen. Akarom leírni a pulcsidat. Igen. Úgyhogy most eszegettünk, hoztunk palackot, chipset, megcsináltunk csokis kekszet Csinált. Vagy a csokit ők vágták meg, úgyhogy nagy segítség volt. nagy. Közben a fejem fölött állt valaki és mondogatta, hogy ezt nem így kell, ezt inkább megcsináljam én. Nem pont így volt, de igen. Úgyhogy lassan, de haladunk. 2:30 van, leszálltunk a vonatról, itt vagyunk Prágába. Még egy olyan 40 perc nagyjából, hogy odaérjünk a szállodához. Úgyhogy megyünk egy kicsit tömeggel, aztán sétálunk egy 4 órát. Zökkenőmentes utunk volt szerencsére eddig. 15 percet késtünk, de hát az a MÁV-hoz képest az ajándék. Semmi. Kaptunk vizet is, 2 fél literes palackos vizet. Úgyhogy, ja. Jó volt. Így van, elkezdtünk a hotelba. Megkaptuk a kártyákat, és valami... az először is vártunk a kocsira, hogy felhozzon minket, ugye? Ilyen rohadt nagy emelkedőn kell felmenni. Igen, egy siklóhoz fel. Igen. Ez 51 méter magasan van egy lenti szállodarész, meg egy fenti. Mi a fentiben vagyunk. Itt egy sikló hozna fel, de az jelenleg most karbantartás miatt nem működik, ezért egy kocsi hozott fel minket. Igen, Simon? Igen, és most becsekkoltunk, és majd olyan magyarázott az ember, hogy akkor 4 éjszaka, és hogy akkor reggelivel, és hogy nem tudom, milyen gardent kértünk. Nézzünk egymásra, hogy mi van, tehát nem tudjuk milyen... Mi még nem tartunk ott, hogy gardent kérjünk. Nem tudom, hol a szobánk. 37, nem? Ott lesz a leges. Akkor tényleg lesz gardenünk. Most tényleg átvégül lesz a szobánk. Már ennyi sem. Tényleg van gardenünk. Van? Tényleg? Csak gatya. És tényleg van teraszunk, vagy mi ezt kértünk. Atya ég, várjál. Csűha. Ez hogy nyílik? Ja, így jó. Csűha. Van egy kis kiülőkénk. Így. Pif. Ez komoly. Wow. Már bogárba jött? Na igen, úgyhogy azt mondja, kávégépünk is van. Egy jó lapos tévé. WC, az milyen? Annyi, hogy sajnos szúnyogálunk nincs, szóval... Óvatosan kell. Oda teszem be. Oda. Jö világosság. Azt mondja. Wow. Hiha. Nem akarom elszólni. Mi mekkora zuhanyzó? Atya ég. Amúgy a szállodánk jelen pillanatban amúgy jobban néz ki, mint az olasz volt, de azt azért hozzátesszük, hogy ez 4 csillagos, az meg 3 volt. Tehát, igen. 8 óra, és megjártuk a wellness részleget. Voltunk a jó hideg vízben, lefagytunk oda, és aztán beültünk a jacuzziba, már kiürült. Úgyhogy igen. És most egy nagyon tradicionális cseh étterembe fogunk menni. Tényleg olyan kaják vannak, hogy te láttál már olyat? Nem. És az étlap alapján
Na, nagyon puccosnak tűnik, úgyhogy majd onnan jelentkezünk, az biztos. Fél 90, és mint azt megígértük, bejelentkezünk a igazán rusztikus étteremből, ahol vacsorázunk, és nagyon-nagyon finom kaját adtunk. Igen, én ezt meg Big Mac-et, igen. Valami megtalált, ami jalapenyót, még ez egy kulináris élvezet itt Csehországban. Igen. És vannak finom fagyik, csak azt most nem tudtuk vállalni, mert túl fáradtak vagyunk, hogy tele zabáljuk magunkat, úgyhogy majd visszajövünk. Mindenkinek. 9:45 van. Aludtunk egy 10 órát, és így most olyanok vagyunk, mint a... Így van, megyünk reggelizni. Most ennyire voltunk képesek, szóval hogy jelentkezünk. Igen. ...11:20, és itt éppen most indulunk a várba. Várunk a kocsira, hogy levigyen minket. A várba. Vár. Úgyhogy igen, egy ilyen nagyon magason vagyunk, a fákról nem látszik annyira, de igen, ilyen lejtőn megyünk le. Ilyen. Így. Úgy. Úgyhogy igen, most várunk egy kicsit, aztán reméljük lassan jön. Szóval 5 percet legalább vártunk. Ez nagyon menő lesz. De kiderült, hogy nem autóval visznek, hanem működik ez a cucc, úgyhogy igen. Úgyhogy álsétokban fogunk felmenni, vagy lemenni. The time has come. Várjuk a kocsira, nem felhívod, és akkor egy percen belül számol a lift. Igen. Itt egy olyan 1,5 perc volt az út. Úgy érkeztünk a lenti szállodába. Igazándiból nem tudom, hogy Milyen illathoz. más ez a szálloda, mert szerintem ez, vagy nem tudom, szerintem nem az 5 csillagos, van ebből egy 5 csillagos is, de az más Merre megyünk? szerintem. Merre megyünk? Szóval nem tudom, mitől függöttem úgy, hogy fenti szobád van, vagy lenti. De mi fent kaptunk, amúgy szerintem jobban jártunk. Igen. Jó, maradéken megyünk fel. Megyünk felfele. Nagyon fontos azért, hogy aki teheti, az sportoljon. Mozogjon sokat, mert különben olyan helyzetbe kerülhet itt a 85-90. lépcsőfoknál, mint drága Flóránk, hogy Izzadok, mint a ló. igen.
lépcsőfokkal, de nagyon sok. Nem tudjuk, mi történik. Egy hatalmas tömeg áll itt. Szóval beálltunk mi is, mint a birkák. Ott kijöttek most. Most fognak eljönni. Igen. Tudják, hogy kinek kell tisztelegni. Kicsit igen. Jönnek a királynőhöz. A Szent Vitus Székesegyházban. Én már másodjára. Igen. Pár évvel ezelőtt voltam itt az osztállyal. Érzed magam szívem? Nagyon menő. Mintha már jártam volna itt. Tudja? És kicsit meleg van. Akkor talán nem volt ilyen meleg, de az emlékek megszépülnek, azt beszéltünk a drágával itt mellettem. Szóval... És a hölgy, hogy érzi magát? Meleg van, nagyon Meleg? meleg. Igen. Vettünk vizet. Voltunk könyvesboltba. Igen. Szép könyvesbolt volt, és Flórácska. Ne egy ilyen nagy könyvtárat közöltek el, hanem egy ilyen jó lepukant könyvtárat. Vagy könyvesbolt. De pont ezért ilyen meg volt a bája, a hangulata. Сейчас там просто аллейка и просто кафе рядом. 2:30-ban, és bejöttünk ide ebbe a Bagatéria Bulvárba. oda, és rendeltünk is ebédet. Visszatérő vendég vagyok. Igen. Szóval ajánlottam a helyet. Rendeltünk 2 bagettet, meg egy séket, meg egy teát. Úgyhogy felvesszük, aztán megyünk is tovább. Úgyhogy most így ilyen gyors rendelni, és aztán majd később megesszük, hogy nem vagyunk annyira éhesek. Szerintem megyünk majd vissza a szállásra, beszélünk. Még itt az óvárost körbenézzük. Aztán majd meglátjuk. De valószínűleg ma már ennyi lesz igazából. Sétálunk meg vissza. De jó sokan vannak itt Étszelünk egyet, és Hajde. Ott írja szembe, 91-es a mi rendelésünk, a Focus, igen. Ott írja, hogy milyen Focus? Még 3 perc.
mindenképpen. A Mekibe ilyet nem mernének megtenni, mert képtelenek amúgy elkészíteni időben az ételt. Tehát a gyors étterem az olyan, hogy többet várok lassan, mint a pizzára, nem tudom, Olaszországban. Igen, úgyhogy ezek vannak így. Nagyon jól néznek ki a dolgok. Háromnegyed 4 van, visszaértünk a szállásra, és levásároltunk. Vettünk vizet, vettünk áfonyát, meg vettünk banánt, meg hát a vacsoránkat, ugye? Úgyhogy igen. Úgyhogy most majd lehet ki fogunk ülni a teraszra, vagy kertbe, vagy nem tudom, minek hívjam. Még megyünk ki jakudzázni. Igen, meg még majd megyünk fürdeni is valószínűleg. Iszonyú meleg van, úgyhogy igen. Jól lefőttünk ma. Ja, meg vettünk tejet is, mert nincsen se laktózmentes, se növényi tej az étteremben, vagy reggelinél, úgyhogy vettünk egy tejet. És vettünk banánt, ugye, de ezt már mondtad, Igen. hogy visszapótoljuk azt a nagyon sok kiesett energiát, Pontosan. amit ma Igen. a hölgynek, tudom, hogy most utálni fogják a testvérei, de vettünk neki ugye kis, mi ez? Áfonya, az, amit tudom, egyértelmű, és itt a vacsink. Igen. A vacsink ilyen a bagettesből, de azt már ugye mutattuk, azonnan van. Szóval bevásároltunk, meg 2 vizet vettünk, mert pótolni kell a folyadékot. Pontosan. De nagyon jó Lidlbe voltunk, menő Igen. volt. Így nem van a föld alatt. Igen, ilyen le kis- kellett menni egy kis mozgólépcsőn, azért nem nagyon, de egy mondjuk rövid. ahhoz képest, hogy van egy olyan metróvonal, ami az szürreálisan mélyen van. Igen. De lehet, hogy csak most érezzük úgy, hát lementünk, amikor felszálltunk, lementünk az egyik metróhoz, és aztán még lementél, nem tudom, Még két még 2 szintet. emeletet, tehát úgy fogalmazok, hogy -3-on van, vagy Igen. valami hasonló, szóval. De menő. Igen. Viszont blitzelünk mindig. Jó, a mai napot, igen. Spórolás nagymesterek. Fél 60, és most nekiállunk vacsorázni, per ebédelni. Itt egy kis szendvicsek, Igen. Taste tesztet nézzünk. jön a taste test. Hogy tetszik egyelőre Wow! a kivitel. Így néz ki. Jó. Upsi. Meg van pakolva. Illatra jó. Mit mondasz? Mondd még egyszer. Amúgy vettünk ugye egy ilyen epresséket is, meg egy ice-t, azt már megittuk. Az ice az nagyon jó volt. Az eprességről mi a vélemény? Amúgy rendes gyümölcs volt mindkettő, meg rendes tea volt az ice is, azért volt ilyen jó. Ilyen a szendvics. Így elsőre. Jó lesz. És egy szép kis kertünk van itt. Ilyen kis kertünk. Így. Még mindig 40 fok van. Igen, legalább most árnyékba ülünk. Szóval szép, aranyos kis eldugott helyen vagyunk. Van a bacon is. Az a tényleg. Na jó ét vagyok. Július 31 van, 9:45. Most megyünk reggelizni. Az a kis tejemet. Igen. Aludtunk egy jót. Jót aludtunk. Persze fel voltam előtt, nem kaptam levegőt, de amúgy egész jól aludtam, és most így kipihennek érzem magamat. Úgyhogy készülök a csoki. Most se érzem magamat kipihennek, de hát én sosem szoktam reggel. Majd, nem tudom, délután. De akkor meg már fáradt leszek. Mindegy. Majd a wellnessbe áztatjuk. Az jó lesz. Meg a csoki múzeum.
Az a mai program, aztán wellness. Meg PI. Meg videóvágás. Így van. van, és megindultunk a Csoki Múzeumból. Úgyhogy igen, most megyünk majd le azzal a siklóval, vagy mint túróval, felvonóval. Úgyhogy igen, majd jelentkezünk. Csak a miénk a sikló. Ó, mi van itt a faszomos rész? Az nagyon fontos, hogy olyan tempót megyünk, hogy ez rengeteg. Ez egy szép kilátás van. Ez nem látszott, hogy tegnap volt. Zuhan! Nekiálltunk sétálni, metróval fogunk menni 2 megállót, aztán utána mennyi sétál? 950 méter, Valami, igen. 10-11 perc séta. Úgyhogy igen, nincs meleg, 40 fok van, melegebb van, mint tegnap. Úgyhogy igen, tegnap úgy terveztük még, hogy ma megyünk az állatkertbe, csak mivel kiderült, hogy melegebb van ma, mint tegnap volt. Egyelőre még nem, de majd melegebb lesz, igen. Igen. Úgyhogy így átcseréltük, hogy holnap megyünk az állatkertbe végül. Igen. És már Csoki Múzeumot választottuk. Igen, jól ezt szervezzük a programjainkat, hihetetlen. Igen, olyanok vagyunk, mint 2 felnőtt. Néha. Gondolkodunk is. Néha tudunk. Úgyhogy úgyhogy egy hosszú séta már még ránk, de Így van. majd De közeledünk. leszünk. Megérkeztünk a Csoki Múzeumban, ugyanaz a legjobb. Kaptunk játékot, tehát játszanunk kell 2 játékot. Igen, így válaszolnunk kell kérdésekre, meg majd lesz olyan is, amikor ki kell találnunk, hogy Milyen illatot érzünk, meg valami. és ha megindult valami. Azt mondod, hogy valaki. Igen, de lehet. Se tényleg. Az üstből vetted ki, nem? De ne az üstből vett ki. Onnan lentről. Ez nincs semmi, ugye? Na mindegy, úgyhogy igen. Ez így mind Csokiból van. Én a használóval vettem a játékokat eddig. Ott az egyfeltorony. Úgyhogy igen, most játszunk ezeket a játékokat, reméljük meg fogjuk érteni, hogy miről van szó. Szabáljuk magunkat Csokival. De ezért valami ajándékot kaphatunk, tehát Igen. tökéletes kitöltésre törekszünk, mert hát, hibátlanok vagyunk, amit teszünk. Ezt mondjuk. Szóval elérkeztünk a szagados játékunkhoz, eddig egyet megtaláltunk, az 5-öset, hogy ez a levendula. Itt az a lényeg, hogy a 2 fajta játékunk lesz. Az egyiknél az aromákat kell éreznünk, itt vannak a dobozok, és rajtuk van egy óra, amin az aromát kell érezni. A másiknál pedig érintésre kéne tudnunk, tehát mi olyan jók vagyunk, az aromából se fogjuk tudni kitalálni, még hogy érintésre találjam ki, hogy melyik milyen. Szóval szurkoljatok, nézzétek egy kicsit, amit próbálunk itt művelni. A 18-nak brutál szebb, mint a büdös Zohinak. Jó, hogy ott van, azt mondom, egyik sáv. Hogy fél parfüm. Úristen. Hát üdvözl le, hallod, csak így kicsit. Nagyon picit ez. Ez a 2, ennek csak illata van valamilyen. De még el is hiszem, hogy csak illat. A 7-est néztük már? Vannak Madonna, vanília, fahéj, karamell és narancs. Ez a narancs szívem. Ugyan egy összehozni? Csak kicsiket, nem kell szívvel. Az narancs. Aha. És akkor melyik volt, amire azt mondtuk, hogy karamell? Vagy vanília?
Egyes, nem? Autosos se voltam még. Uff. Kicsavarja a szormat. Ez egy mentolszalon. De a legegyszerűbbeket nem találjuk a szemben. Igen. Ez a narancs meg a levendulának, annak egyértelmű szaga van, már az nagyon erős. De az ilyen olyanokat nem találjuk, amiket amúgy el is fogyasztanánk. Tehát Ennek gumicukor illata van, nyilvános. igen. De olyan nincs. Elég finom. Én tudom. De most már gyengébb szavakat kell keresni. Melyik volt, amire azt mondtuk, hogy karamell vagy vanília? Ez kettes. Karamell inkább. Ja, nem lesz a karamell, szóval. Szerintem karamell. Illetve ez is benne lesz szerintem a listában. Ez is valami ismerősebb. Ez kávé. Igen, biztos, hogy nem. Az, hogy nem. Ez kávé. Mindegy, a karamellt ezt beírom a Kettesre? Az volt Savoy Available. Ez a gumicukor, ez kurva. A 8-as, ez gumicukor? Nem kell tudnunk, de ez a legjobb. Ez a vanília, nem? Ez. Tényleg? Ez nem az. Ez volt a büdös, nem? Ez a vanília, vagy a cinnamon? Ez szerintem a Cinnamon. vanília. Cinnamon. Azt tudom, hogy ilyen szokott lenni Inkább a a légfrissítőbe, Inkább a a faj. kocsiba. Én a fajra mondanám inkább. Ó, biztos van gumicukor, miért van ez egy gumicukor maci? Egy gumimaci. Melyik volt 18-as? Ezt beírom a... Hogy tartasz, mit írtál? A kettest írtam a karamellhez, 18-ashoz a... vagy 18-as a tartfajhoz. Én nem vagyok biztos, hogy ez fajn. Mert Azt mondtam, mindenki más érez, úgyhogy akkor írva van vigyához. fajn, nincs ilyen szó. Ez vanília. Ez a vanília. Ez nem az almond. Nem, ez vanília. Ami az almond? Várjál már. A bármi az... Ez biztos, hogy vanília. Ez... Nem, mondd be. Aha, ez biztos, hogy vanília. Néhány illat van az egyik parfümnek. Már finomsítsd meg illat a keverőnél. Így nagyon tehet itt a... Érzésen a megvan. Ez. A legalább. Nem tudom, csak olyan visszafogott. A marcipán illatok keres, a mandulával vagy a Akkor... Még nem tudom, mit van még nem. De nem volt. Hát lehet. Vagy... Lehet. Nem biztos. Hát, a hármas. Már most játszik. 4-es szagol meg még a 3-as után? 11-es. De 4-es az már, én már beírtam a Liához. Ja. Akkor a 10-est ugye tettem, most 10-3 szavakat nézve. Melyiket mondtad? 11. Ki van az arra? 11-et a beírt varancs, nem? Varancs. Ja? Varancs. 10-es varancs. Aha. Varancs, tényleg Oké. Ezt az egyet érzem biztosra. Oké. Igen. Meg a levendulát. Tehát ezt a kettőt éreztük biztosra, a levendulát, a varancsot. Szerintem itt lesz Ja, ez volt a számít. gumicukor. A 10 vagy a 3? Most utána nincs jó illata.
Ilyen hármasokon. Elfáradt az orrom. Kemény 6 perces videót van. Beírom a típus. Én 3-as gyakorlom. Tudom, azért mondom. Kötetizes? Ha? Jó, legyen. Egyébként nagyon menő kis oroszlánok vannak itt. Meg itt Farkas. minden csokiból van itt a hajó mögöttünk, csak hát ezt Ja, nem mutatta meg a tényleg, hölgy, hogy így igen. mekkora hajó van itt. Hatalmas. Állj meg. Amúgy már most tudjuk, hogy nem lesz hibátlan a tesztünk. És visszatérünk, kedves nézőink, nem kellett messzire menjünk, mert a következő feladatunk a tapintás is itt lesz. Szóval ezt a tollat most ide lerakjuk. Ez hogy? Belekenjük a helyzetet. Ja. Mi volt ez? Nem. Nem lehet venni mondjuk. Nem. Ez nem mondjuk nic. Nem valahogy írjáljuk kell. Info on the box. Ennyi. Van dió, felső dió, ilyen héten. Az is jól vagyunk, nem? Az, amit tegnap mondott a Várj. Ez a rogát magyarul. Ez a gáz biztos. Melyik? Ez a híres. Micsoda? 3-as a fín. Dió. Van ez a filmet? Ez a sima vagyok. És nem a filmet? Ez az, amit azt mondom, Mikulásnál. Igen, látom. Akarom mondani, nem Ez a csak. nézet. És akkor a... Ez a dió, ugye? Pistácsia. És akkor még majd a dió van rá, ja, lényes. Hát nem nincs. De ez a vállalat. Akkor mi volt ez a... 3-as és 5-ös. Ezzel megmegyünk. Ilyenek így. Véletlenül se. Hát most elég nehéz volt kinyitni a doboz, hogy ne lássunk bele nagyon. Pláne, ha csalni akartunk, tehát... Jó vagy? Szerintem a tejcsoki. Ebben majdnem biztos vagyok, hogy ez a fehér csoki. Tényleg? Majdnem biztos. Finom. Ez a fehér csoki. Ebben is majdnem biztos vagyok, hogy ez a csoki. Ki van írva, csak úgy mondom. Ez már az a negyedik fajta kamu csoki. A rubi. Rubi csoki. Sosem kóstoltam. Gyümölcsös. Ez jó, ezt tetszik. Itt vagyunk a végtelen mennyiségű csoki kóstolón. Most éppen melyik ez a citromos fehér csoki. Azt szeretem pisztáciás lesz. Nem enném ezt minden nap. De jó amúgy. Mint hogy ilyen... Mint egy citromos vagy. Igen. És a Ez csoki jó. miatt ilyen lágy rémes lett. Igen. Ez jó. A fehér csokival, ezért ugye nem érződik a csoki nagyon. Igen. Inkább a citrom, csak olyan, mint egy fagyi, ami... Meleg. Hát igen, tehát ilyen krémes csoki állag, nem? Ilyen krémeset, Igen. de amúgy ilyen fagyi íze van. Igen. Zettás? Ja. Oké. Narancsos, fehér csoki. Jó volt a citromos, bár én fájnak nem vagyok híva annak, hogy a csoki vagy gyümölcs kerüljön. Kivévelve, igen. Tehát az ilyen
Trópusi gyümölcsök annyira nem. Nem sem. Ez is finom amúgy. Attól függetlenül, hogy a hölgy azt mondja, hogy narancs nem. Ennek visszafogott a íze, amit a citromos lett. De igen, továbbra sem vagyok oda ilyen sárnél, hogy narancsot vagy citromot tegyünk a csokiba. Igen, nem. Ez már az. Ezt a tényleg a drága szépség. Úgy, mint a mérkás csoki. Halad a pad. És meg egy vödör víz is. Ungalmas. Nem rossz, de Meg a kávé. Kávés. nem. Ezt nem én fogom elsőnek megkóstolni, mert mégsem érjük a kávés embert a családban. Inkább egy. Nem rossz, de neked. Igen. Ez a flóra féle kávé, amivel nem tesz a cukrot. És jó erős kávé. Igen. De amúgy finom. Megint érződik benne a csoki van benne nyilván. Jó krémes. Előző állításomat visszavonom, ahogy van benne cukor. Rendesen. És szóval. Nyugatos. Itt van ez rá. Igen. Olyan, mint egy toast kenyér, szorítva. Magával. Fél 2 van, kijöttünk a Csoki Múzeumból. Rohadt meleg van. Nagyon-nagyon szép dolgokat láttunk, nagyon sok minden szép dolog volt Csokiból. Egy dolgokban csalódtam, azt hittem többféle csokit lehet majd kóstolgatni, de finomak voltak a csokik. Az a nugátosra, az nem volt olyan jó. Igen, az olyan... Az olyan égetett volt. Ahhoz szerintem érni kell. Igen. Mert ez ilyen dark valami, nem Dark tudom, nugát volt. Igen, és ez nem volt Igen, jó. és amúgy olyan íze volt, hogy égetett csoki íze volt. Igen. De a többi az jó volt. Meg különleges volt. Amúgy a citromos volt a legkülönlegesebb. Igen. A narancsos is jó volt. Nem enném, de amúgy ez egy jó Igen. aromás íze volt. Nekem a kávés jött be amúgy a legjobban, az a vicces. A hölgynek meg a Nekem ez zápres, igen. Mondjuk Hát igen. az zápres, ez nekem is nyilván már favorite. Úgyhogy igen, finom volt, meg szép dolgok voltak Csokiból, nagyon jól ki voltak dolgozva. Megcsináltuk hibátlanra a tesztet, Igen. úgyhogy... Mind a kettőt csináltuk, de egyik olyan hibátlan. Igen. Úgyhogy igen, jó volt. Kaptunk volt az ajándékot is, azt még megmutatjuk, azt még lefotózzuk. Igen. Ugye volt az a tapink, vagy az a szaglászós tesztünk, ott ugye a Ucsónál, melyiknél nem voltunk biztosak, az Almondnál. Elsőnél, igen. Az mandula. Mandulánál, igen. Mandulánál nem voltunk biztosak, és ugye akkor két szám között beírtuk az egyiket is, meg a másikat is. Igen. Az egyik lett a jó. Úgyhogy igen, kaptunk ajándékot, azt majd lefotózzuk otthon. Igen, megvettünk is szép dolgot. Egy kis Szuvenírt. Hány óra van? így van. 5:30. És most indulunk vacsorázni, ebédelni. Kinéztem Nagy Derházán egy termet. Egy ilyen 2-3-4 órát vártunk rá.
Mondtam neki, én bármit megeszek, válasszom. Fél óra, 45 percen nézegeti a Google térképet, és most sikerült. Igen. Úgyhogy most oda benyújtottam, elvileg. Nem való mindenkinek a roller. Nem való mindenkinek a roller. Igen, egy kicsit ellustultunk, azért jelentkeztünk be gyérebben, mint Olaszországban. Meg néha elfelejtünk telefont vinni. Igazából voltunk a wellness részlegben, más nem történt. Igen. 4:07 van, kikértük a kaját. Én kértem egy Hawaii pizzát, Kiki pedig egy diavola pizzát kért. Kaptunk milyenek a neve, fokhagymás vajas kenyeret. Úgyhogy igen, én egy málnás limonádét, Kiki meg egy epres limonádét iszunk. Úgyhogy igen, nagyon szép helyen vagyunk. Így van, nagyon szép az étterem, nagyon nagy. Ez amúgy meg nagyon jó. Kár, hogy ilyen kevés kenyeret kaptunk. 18-on, és amit láthatjuk, megérkezett az eső. Ide. Úgyhogy igen, elkezdett kicsit esni. Úgyhogy most meghúzzuk magunkat itt alul. A pizzát elhoztuk, hagytam kézzeldet, már bírtam megenni. A fagyik, ilyen kitketeset ezek, Kiki meg ezt már. Sajnos az a baj, hogy nem tudunk már a minőségből ennyire leadni. Tehát, hogy Olaszországból hazajöve ezek a pizzák. Hawaii-t ettem, úgyhogy nem volt magas a mérce. Hát az enyém az annyira el volt áztat a paradicsomszósszal, hogy Igen, de ez a képen is látszik, hogy igen. az nagyon brutális volt. De ettünk most egy fagyit, Igen. és ezt a csapadékot hazavisszük Magyarországra, már úgy hallottuk, hogy ott is kéne. El kellene a csapadékot. Igen. Szóval felértünk a szálloda szobába. Igazából jókor érkeztünk, mert aztán elállt az eső. Úgyhogy nem tudjuk, hogy most még lesz a nagyobb vihar, már írt még esőt egyébként. Úgyhogy meglátjuk. De időben feljöttünk. Úgyhogy nem áztunk szét. Nagy mentés volt. Augusztus 1-e van már, szombat, 9:30 körül. Most megyünk reggelizni. Úgyhogy igen, aztán indulunk az állatkertben. Nagyon várjuk már. Úgyhogy igen. Aztán majd még felszállok kell arra a metróra, ott a C-re, mert most a B-n vagyunk. Aztán még egy buszra, és megjövünk az U-ba. 40 perc. Tizenegy óra van, megérkeztünk az állatkertre, most egy ilyen rohadt nagy meredeken megyünk felfele. Itt van egy csomó hangya, legalábbis ilyen megyek hangya. Hatalmas ez az állatkert. Megnéztük a térképet, lefotóztuk, és szerint próbálunk menni. Ilyen 2,5-szer akkora, mint a budapesti. Igen, 58 hektáros, a magyar az meg 18. Úgyhogy Ez egy nagyon jó kardióprogram. igen, fele most is fel a dombon. Igen. Úgyhogy igen, ha minden igaz, akkor most megyünk a jégesmedvék fele. Úgyhogy ír már egy kis esőt, hoztunk pulcsit azért, de Felhős az idő, azt látjátok. igen, de nagyon jó időnk van, azért jár a levegő most itt. Jézusom, még meredekebb lesz ez? De jó. Hoztunk vizet, a Igen. baj nem lehet. Igen. Úgyhogy... Majd jelentkezünk. itt van a kajájuk. Igen, így működik a dolog.
Ez ott olyan mini. Vonatkoznak. Vagy Mondanám, hogy melegük van, de... Sziasztatányban, mint Olaszországban. Itt vagyunk a madárházban, a madarak között. Szépen. Hogyha éhes vagy és gyorsan kell a jó fele, itt a haverom a torkodon is leszalad. Pumba húsa jó, finom dagadó, ingyenceknek ismerték adó. Jó pocakba, jó a pumba, ő a disznó, tőle te is az leszel. A Mikulás pajtása, Rudolf. Ekkora a kancsa van már. Nem tudom, de profilból egy kicsit olyan rajnadi kis beütése van, nem? Nézzétek már meg. Ugye ebből a profilból. Én valami magasra gondoltam. Nem látom tőle az erdőt. Fa. Kafa. Én jövök. Fa. Eles. Kicsit elkezdett jönni le. Kicsit elkezdett esni az eső is közben. Hát sétálunk az állatkertbe. Bal oldalunkon nagyon nagy bölények, a jobb oldalunkon meg egy ilyen kilátás. Nem volt a kapcsolat? Nem volt bekapcsolva. Mire készülsz? Méregeti. Itt jön a nagy, itt jön a nagy, itt jön a nagy, előttünk, Jó, de én most azt a táncot nézem hátul. Verekedés. De kicsi. Nem bír magával. Most leültek egymásra szembe beszélgetni. Megbeszéljük a dolgokat. Ott a mutter elindult. Ott sunyul a mutter, meglódult. Ez nagy verekedés volt majdnem. Hátul a kis csákon meg nem bír magával. Egy másik kicsi mellett. Mindannyian tudjuk, hogy kire hasonlít amúgy. Ez a kicsi. Kicsit fújjasztál most? Hogy kész van? Hát, hogy van, hogy kízik. A Manfred tudja. Kicsi, kis bele. Olyanok, mit iszitek?
Kettő van. Egy mester és egy tanítvány. A mester az, aki ott nyugodtan fekszik. A tanítvány, aki elrözik. Nem volt egy kecses úrás, és egy hasas innen. Hasonló téglás különít talán. Most már kicsit olyan bébis. Vagy mikor meglátjuk meg. Akar fókuszálni? Jó sok helyük van. Nem, hát ne terrorista. Kacsahajtó. Néztedik a lábukat. Így az ablak az így üveg. Szeklősök rajta. Tudom, még egy szeklős. Nem komoly. Itt vagyunk a szeklősöknél. Hatalmasak. Jó ég. Én egy ilyet akarok amúgy házi állatok, nem azokat a kicsiket, amik ott vannak, egy ilyen jó nagyot, de és amúgy Ferinek nevezném a... Drága Mikulás, szeretnék idén, még jó gyerek voltam, jó? Szögezzük le. Szeretnék kérni magamnak egy meccset a szezonban, illetve szeretném, hogy legyen világbéke, illetve egy kis esőt Magyarországra. Összesom. Fia, cica. Tudod már szívem? Ott van. Yeah, right. De kinyúltak. Ez a Fekszik az orrban, a címba. Hát te milyen szép vagy. Mekkora lózid van, nézd már. Azt a Tigris, békés. Sírkán. Nagy bele van. Ott van egy fel. Na, fókusz. Megfekszik. Mint a gesztelye. Megindult. Jaj, mosakszik. Majdnem. Kisre. Ő tömzsim. Igen. Majd nagyobbak a csíkjai, nem? Egy kicsit formásabb a popója. Hol szinte másik közelebb jött van. Ja, ott van. Kis lomha. Ez mi? Kuklia van. Egyet hároman körbejártuk az állatkártet, nagy részét. A madarakat kihagytuk, mert az így egyikünket se érdekel, és már azért kezdünk éhesek lenni. Úgyhogy igen, nem láttuk a farkasokat, és nem láttuk a gepárdot. Úgyhogy ez így szomorú, de megpróbáltuk megkeresni őket. Nagyon sok tigris láttuk, de cukik voltak. Meg oroszlánt is, azok már... Igen, azok már valószínűleg bekajáltak. már feküdtek, mint tudatom. Jó De volt. nagyon jó állatokat Cukik láttunk, voltak. amúgy mindenkinek aranyos volt. Igen. A pingvin, fókák, a jeges macik, azok nagyon mentek, nagyon cukik voltak. Szóval sok mindent láttunk. Igen, hát és ilyen hatalmas, tehát tényleg ilyen dimbes, dombos, lefele, fölfele, mindenfele nagy. Olyan Van egy libegő kilátások. is. Konkrétan már csak azért megéri belőni az állatot, hogy a kilátást akarod látni. Igen. Nagyon szép. Úgyhogy Van benne egy libegő, igen, mert ugye Igen. van az, mi arra indultunk először, ami felvisz a hegyre.
és utána meg jöttünk a másik irányba, utána visszajöttünk az elejére, és jöttünk a másik irányba, és ugye néztük közben ott a hegyen, hogy van valami libegő, ami lefele visz. Nem tudtuk, hogy mi, és az egy ilyen keresztút, hogy így Igen. fentről le tudsz jutni keresztbe. Igen, úgyhogy nem De kell mi helyette megkerülni az egész. lesétáltunk. Igen. Mi helyette megkerültük az egészet újra. Igen, de hát mennyi mindent láttunk így. Így van. Először azt hittük, hogy ez a libegő az így át fog vinni ilyen állatok felett például, vagy valami ilyesmi, Én de ezt nem hittem, ezért túlzás lenne, de... én azért Igen, én azt elhittem hittem, volna. hogy úgy, mint a Jurassic World-ből, hogy T-rexek felett átvisz, és akkor így nézzük őket. Jó, nem? De jó volt, úgyhogy Szóval most a kijárót elfáradtunk rendesen. Ja, a kijárót keressük. És aztán megyünk a Five Guys-ba. 5 taste test fog következni. Van ingyen szószunk. Ingyen szósz, ingyen mogyi. Bár hát az ingyent ezt ugye mérsékelten Szóval használjuk. én egy sajtburgert kértem, ketchuppel, majonézzel, pirított hagymával, vagy sült hagymával, vagy mi a túróval, igen, meg uborkával. Nézzük. Kicsit vastagabb a hús, mint gondoltam, de még átcsusszan. Ó, van akkor hagyjunk gyerekek. Na szóval, Én egy sajtburgert kértem. Már nem tudom mivel. Amúgy majonézzel, ketchuppel, mustárral, ilyen grillezett hagymával, mint a Lorca, és én jalapeno-t kértem. Pickles helyett. Szóval, megnézem, hogy mit tud. Taste test. Nagyon jó. Csícs! A jalapeno az itt nem savanyított. Légen is vettem még egy séket, egy banános Az most epres jól jön, séket, mert- nagyon jó. Egy banános pedig nem. Szóval nekem ez király. Nekem nagyon ízlik. És ilyen a krumpli. Igen. Vettünk még amúgy egy sima krumplit, meg egy kajánborsosat. Bocsánat, nem tudok beszélni, hanem csípi a torkomat jalapeno. Szóval én kajánborsosat kértem, az zseniális. Amúgy egy jó adag krumplit kaptunk. Tehát, hogy ott van az acskóban a krumpli, és meg szórtak mellé nyilván. Illetve ugye volt ingyen mogyink, szószt az bárhányszor újra tölthetjük, úgy, ahogy az üdítőt is. Vettünk a séket, ahogy a hölgy mondta az előző videóban. Szóval jó étvágy. Az a durva ebben egy ilyen bevásárlóközpontszerű üzébe vagyunk, tehát ilyen western-szerű valamibe. Itt Five Guys, így. Szállva meg ilyen csillára, de így végig. Így konkrétan. Tehát így mindenhol. Augusztus 2-a van, vasárnap. 8:15. És most még reggelizne egyébként. Ez az utolsó napunk, amit hogy ma indulunk reggelünk. haza. Utolsó reggelünk, igen. Elég fáradt vagyok. Azt képest, hogy én már sokat aludtam, és már nem dugult be az orrom annyira. Sőt, nem is kellettem fel rá, hogy bedugult az orrom, úgyhogy tök jól aludtam. De valahogy mégis olyan mit érzem magam. Érzed magad szívom? Két mindent ráadunk. Na igen, hogy megyünk reggelizni. Egyébként tegnap nem történt semmi. Elmentünk válaszhozni, aztán néztünk még pár részt YouTube-on, de egyébként ennyi volt délután. 8:50 van, és már a liftben vagyunk, vagy felvonulunk vagyunk. Nagyon nagy tempót mentünk. Igen, hát egy olyan 10 perc késésben voltunk, így a reggeli miatt. Kicsit elszámoltuk magunkat, mert 8:10-kor mentünk, és akkor így a 8:35-kor nem sikerült kicsekkolnunk, de
Jók vagyunk még elvileg, úgyhogy... Igen, úgy számoltunk direkt, hogy úgyis el fogjuk rontani. Igen. Úgyhogy még azt hiszem időben vagyunk mindig. Igen, megoldjuk. Igen. 9:20 van, és 5 perc múlva jön a Második metrónk. Felszállunk. Igen. És aztán arra reményelek, hogy megtaláljuk a vonatot. Különben itt ragadunk. Nem lenne baj. 11 óra lesz lassan, és szívem elmeséled, hogy mi történt. Vagyok se élmény. Mesélte. Szóval az volt, hogy oda mentünk a pályaudvarra, ahol amikor érkeztünk, lerakott minket a vonat. Oda mentünk. Hát néztük a kiírást, nem találtunk semmit. Megkérdeztük a nőtől, hogy aki a pénztárban volt, hogy mégis honnan fog indulni a vonatunk. Mármint, hogy melyik vágányról. Azt mondja, hát ez nem hogy nem fog indulni, hanem a főpályaudvarról. Néztünk rá hülyén, mondom, mi van? Tehát ez a pályaudvar. Miről beszélsz? Kiderült, hogy az nem, ez a Holešovice, az nem a főpályaudvar, hanem az csak egy megálló. Úgyhogy 10 percet átjöttünk, vagy hát 3 megállót, visszajöttünk a főpályaudvarra, mint kiderült. Úgyhogy ugyanaz a rövidítése a 2 pályaudvarnak. Egyiknek az a neve, hogy Prága Holešovice, a másiknak meg az, hogy Prága HL pont. De alig várom, hogy megalkossuk mi is a nyugati pályaudvar, és az ennyi pont pályaudvar. Nagyon jó turista csapda. Igen, úgyhogy megpróbáltuk áttenni a jegyünket, de a nő nem engedte. Úgyhogy... Ezt is nem történik itt. Úgyhogy igen. Most a 11:37-essel megyünk. Igen, most már jó helyen vagyunk. Úgyhogy igen, most már jó helyen Reméljük, vagyunk. bár lehet, hogy vettünk egy ízét, ami a Holešovicéből megy. Tehát... De azt nem értjük, hogy ugyanarra a vonatra vettünk jegyet, ugyanúgy Berlinből fog jönni. Ugyanaz a vonat, minden Ugyanaz, Holešovicénél, nyugatinál ugyanazt fog. írtuk be, ugyanúgy Prága. Tehát nem értjük, hogy mi van, vagy hogy ezt most így hogy sikerült. Ez van, most 2 órát itt vártunk még, vagy hát igen. Úgyhogy igen. Lassan, de megyünk haza. Elfelejtettük, megnyugodtunk. Igen. Pont nekem kellett csak megnyugodni. Megnyugodtam. Ami nem öl meg, az megerősít. És átléptük a szlovákokat. Úgyhogy lassan. 4:60. Szerintem késésben vagyunk egyébként. Fingom sincs, hogy hol vagyunk. Lassan. Novezamskinál vagyunk, amit én előbb megnéztem, érsek újvár talán. Igen. Jöhetek? Persze. Köszönöm. Azt hittük, egyedül leszünk. Csak ez valaki. Mindegy. Úgyhogy lassan átértünk a határon. Aztán 19:50 és leszálltunk a vonatról. Hajrá, nyugati! Ezek a miénk! Úgyhogy igen, hosszú volt az út, nagyon-nagyon hosszú, mint ez odafele sokkal, mert hogy rövidebbnek tűnt odafele. Mindegy, az a lényeg, hogy ebben a utazásban, nyaralásban is volt egy kicsit kikis és flórás volt, ahogy megszokhattuk, szóval igazándiból számíthatunk volna rá, hogy nem fog minden tökéletesen menni. Igen, mindig hibázunk legalább egyet, vagy csak egyet. Úgyhogy Van, amikor ön hibánkon kívül, van, amikor mi hibánk. megyünk haza Kikékhez, aztán kajálunk egy nagyot, mert éhen halok. Úgyhogy igen. Kövi tuti vidibe talizunk. Hát igen.